Sziasztok, én Varga Márk vagyok, és ez a Szimulátor Sarok. A mai témánk a Simagic P2000-es pedálja. Többen kérdeztetek erről a pedálról, így gondoltam, készítek róla egy videót, és bemutatom röviden, valamint elmondom vele a saját tapasztalataimat. Az a helyzet, hogy a Simagic palettáján ez egy nagyon izgalmas pedál, ez volt az első komolyabb pedáljuk, a P2000-es, ami egy hidraulikus szerkezet. Amikor szimulátor hardverek fejlesztéséről van szó, sokan beleesnek abba a hibába, hogy azt gondolják, hogy azért nem gyorsak, mert nem elég jó az eszközük. És aztán lecserélik a Logitech G920-ast vagy G29-et egy Fanatecre vagy Thrustmasterre, a Thrustmastert egy Fanatecre, a Fanateket egy Simocube-ra, etc. És csak nem akarnak érdemben gyorsulni. Vagy valami gyorsulnak, de nem olyan sokat. A saját tapasztalatom az, hogy talán az egyetlen dolog, amivel érdemben lehet gyorsulni a szimulátorok terén, az egyetlen hardware, amivel lehet gyorsulni, az a pedál. Egyébként pedig a gyakorlással és a tehetséggel lehet valaki gyors. Én sajnos nem vagyok gyors. Minden esetre a szimulátor hardverek fejlesztésének egyértelműen van helye és van értelme. A valóságérzetet, a visszajelzéseket, a valósághűséget nagy mértékben tudják javítani. Igaz ez a kormányokra, igaz ez a pedálokra, váltókra, mindenre. Viszont ha megnéztek nemzetközi versenyeket, pont a Covid alatt volt egy számomra nagyon tanúságos vetélkedő verseny, ami a Dirt Rally-ban készült, és a Dirt Rally-ban valamelyik volt rally pilóta kiírt egy bajnokságot, a leggyorsabb srác, egy 18-19 éves fiatal srác volt, egy Logitech G29-essel, amit az íróasztalára csavarozott, azzal elvert több ezer versenyzőt. Ő egy tehetséges srác. De visszakanyarodva ide a hardverek fejlesztésére, a pedálok esetében azt gondolom, hogy van hozzáadott érték, és leginkább azért van hozzáadott érték a pedáloknál, mert a fékezés konzisztenciája, a fékezés pontossága egy rettenetesen fontos tényező, amikor szimulátorozásról beszélünk. Pályaversenyzésnél különösen, de rallinál is ez egy kiemelt téma. És ebben a P2000 egy nagyon jó partner, egy nagyon jó eszköz lehet bárki számára. Én saját magam azt tapasztaltam vele, hogy konzisztensebben tudok vele fékezni, jobbakat tudok fékezni, különösen azoknál az autóknál, igaz ez, amik kifejezetten érzékeny fékekkel rendelkeznek, vagy nehezen fékezhetőek. Ilyen az iRacingben például a Formula Renault 3.5-ös versenyautó. De mielőtt ebbe belemegyünk, nézzük meg hardware oldalról a pedált, kiszereltem nektek a cockpitből, kicsit körbemutogatom, és utána megnézzük a szoftveres oldalt, és mesélek a beállításokról. Na nézzük a Simagic P2000-es pedált. Ugye egyből lehet látni, hogy egy nagyon masszív pedálról van szó, egy erőteljes talpon van rajta, ugye erre is mérjük, hogy ez mekkora, ilyen vastag. Nyolc és fél mm környéki vastagságú, alumíniumból mart. Ugye mágnessel körbeszaladtam, tulajdonképpen sehol nem mágneses, kivéve nyilván ezeket a tengelyeket és csavarokat. Szóval van egy nagyon masszív talprész, egy fémlap, egy alumíniumlap, amire rá van rögzítve az egész pedál. Ugye a pedálokat, az egyes pedálokat oda rögzítjük, oda csavarozzuk, ahova szeretnénk. Nekem a 3 pedálos szettem van, egy kuplunggal, egy fékkel és egy gázpedállal. A gázpedál eredetileg ugyanilyen taposóval jön, mint a fék és a kuplung, viszont mivel én a hillentót nagyon szeretem a H-váltós autókat, és szeretek sarokkal gázt packölni, ezért én a hosszú pedált vettem hozzá, a hosszú taposót, mert így sokkal megfelelőbb erre a célra, kényelmesebb így a gázt használni.
Az egyes pedálok alumíniumból vannak szintén kimarva. A pedálkarok nagyon jó minőségű, nagyon masszív szerkezet. A fékpedál egy olajos fékpedál. Itt látható rajta az olajos tartály. Egy hidraulikus fékpedál, viszont az érdekessége az, hogy egy lódszelles érzékelő van hozzá. Méghozzá úgy van az egész pedál megoldva, hogy itt van maga a hidraulikus olajtartály, jön a fékcső, belemegy ide a munkahengerbe, és az pedig ezt nem könnyű így mozgatni, de hogy a pedál maga ezt nyomja össze. És magát az ellenállást pedig ezek a rugók befolyásolják, amiből összesen mindjárt meg is mondom, hogy hány darab. Van egy kék, van egy piros, van egy sárga, és van egy zöld, illetve egész pontosan 2 piros van, 2 sárga, egy kék és egy zöld. A zöld a legerősebb, nekem az van bent most, és a sárga, és a vastagságán lehet látni, hogy a piros talán a második legerősebb, és a sárga és a kék pedig a gyengébbek. Ugye az erőn kívül az összenyomhatóság mértékét is befolyásolják a rugók, hisz nyilván a sűrűbb tekercselés, a vastagabb tekercseknek köszönhetően kisebb mértékben nyomható össze egy zöld, mint egy sárga, ezáltal a pedálút is ilyen módon változik. Magát ezt a munkahengert, ezt föl lehet rakni vízszintesen is. Van hozzá egy olyan rögzítő talp, egy ilyen rögzítő kis elem, amivel ide el lehet fektetni, és akkor vízszintes helyzetbe kerül. Viszont, hogyha akarjuk cserélgetni a rugókat, akkor célszerű függőlegesen feltenni. Ugye ezt javasolja a Simegic, hogy amíg nincs végleges állapot elérve, amíg még az ember cserélgeti, addig érdemes így felrakni. Maga a csere, borzasztó gyors, tulajdonképpen ennyi az egész. Ha mondjuk ki akarom cserélni a zöldet a pirosra, valami gyorsan meg tud történni ez a csere. Itt lehet látni magát a lódszelt, ez maga a lódszellnek a szerkezete. Ugye ez kerül rá ide a tetejére, és ez érzékeli a féknyomást. Ha a kuplungot nézzük, maga a kuplung egy egyszerűbb szerkezet, bár érdekessége az, hogy itt ez a kis tengely, és ami a rugó elején van, az nem egy egyenletes vályadban, nem egy egyenes vályadban mozog, hanem egy ilyen kicsit L alakra vagy J alakra hasonlító profilban. Ez a végén egy változó erőt ad neki, talán így közelebb van nyomásérzetben a valódi kuplunghoz. A kuplung pedálhoz van háromféle rugó, a zöld, a kék és a piros. Itt is a zöld a legerősebb, nekem ez a zöld az, ami legszimpatikusabb. Ez a nagy darab itt, ami rajta van, ez az én best shakerem, ez nem gyári alkatrész, ezt én raktam rá külön, ez egy rezgető tulajdonképpen, erről készült egy külön videósorozat, nézzétek meg. Tulajdonképpen én ezzel az ABS jeleket és az első futómű jeleit szoktam szimulálni, annak hatásait hozza el ide a pedálra. És végül itt van a gázkar, most van a gázpedál. A gázpedál van egy damper, amit 6 fokozatban tudunk állítani. Ugye, hogyha nekem 4-esen van most, ha 1-esre rakom, akkor könnyebben is mozog, és kisebb a csillapítása. Ha felrakom 6-osra, akkor nehezebben nyomni, és
sokkal lassabban is csúszik vissza. Tulajdonképpen a csillapítása jelentősen megnő. Ugye a valódi autóknál is a gáz az nem úgy működik, hogy elengedjük és azonnal visszaugrik a pedál, hanem egy picit lassabban jön vissza. A damper tulajdonképpen ezt a hatást szimulálja, ad egy kis ellenállást az összenyomásnál is, és ad egy kis lassúságot, egy csillapítást az elengedésnél. Mindegyik pedálon a pedál finom hangolásához, a pedál út befolyásolásához van még néhány pöcög. Ezek részben az erőt is finom hangolják, részben pedig a pedál utat is befolyásolják. Itt ugye maguknak a tengelyeknek a csatlakozási pontját lehet változtatni, és így az erőkar változik, ahogy a pedált nyomjuk. A taposókat hátulról két-két csavar tartja. Ezeknél a pedáloknál, az eredeti gyári taposóknál, ami most nekem a kuplungon és a féken van, azoknak a magasságát lehet állítani. Két helyzetben lehet őket felcsavarozni, és én a legalsóba csavaroztam föl. Ami még talán érdekes lehet, azok maguknak a taposóknak a felülete. A taposó felületek egy picit érdesek, van bennük egy ilyen bemarás, talán itt lehet látni így a képen. Van bennük egy ilyen kis bemarás, egy gyémánt minta van, és ebben vannak kis furatok téve, csúszásgátlásnak. Cipővel abszolút kényelmesek, de használhatók mezitláb is. Néztem teszteken, hogy sokan azt írják, hogy mezitláb nem olyan kényelmes. Bevallom, én nem sokat használtam mezitláb, én mindig cipőben vezetek, de amikor mezitláb mentem vele, akkor sem tűnt különösebben problémásnak, de lehet, hogy egy hosszabb session alatt ez már kényelmetlenné válik, úgyhogy ezt nem tudom megmondani, hogy mezitláb milyen, cipőben teljesen oké. A pedálokat tetszőlegesen tudjuk felrögzíteni erre az alaplapra. Ugye a kuplungot itt 4 különböző lyukhelyre, a féket 7 különböző lyukba tudjuk berakni, és a gázt is 4 különböző pontra tudjuk rögzíteni. A kokpitre M8-as csavarokkal tudjuk rögzíteni, legalábbis a szimlevére azzal működik. Ezekkel az M8-asokkal ide berakva tulajdonképpen könnyen rögzíthető is, közvetlenül arra van kialakítva. Van itt még 4 lyuk, ez pedig a sarok emelőlapnak a helye, amit meg is mutatok nektek. Én nem vettem hozzá gyári sarokemelőt, hanem gyártottam magamnak egyet, méghozzá 3D nyomtattam, és az ide illeszkedik föl. Én úgy éreztem, hogy szükség van egy kis sarokemelésre, nekem így kényelmesebbek a pedálok, 4 csavarral ezt rácsavarozom, és akkor kifejezetten kényelmes, jól működik. Igen, még egy dolog. Itt van ez a kis vezérlődoboz. Hát ezt szokták leginkább kritikával illetni a P2000-es pedál esetében. Ez a vezérlődoboza a pedálnak. Ebbe megy bele mind a 3 pedálból érkező kábel, és ezen van egy USB csatlakozó, ez csatlakozik be magába a PC-be. Ez nincs rárögzítve a pedálszetre, ezt valahol a kokpitre kell föltenni, vagy a kokpit mellé lehelyezni, és úgy tud működni ez. Nagyjából azt gondolom, hogy ezek a legfontosabb tudnivalók mechanikai oldalról, erről a pedálról. Na nézzük most a szoftveres oldalt, mit kell róla tudni. Ugye a pedál visszakerült a kokpitre, és itt látjátok is mozgás közben, magában a szoftverben is a visszajelzéseket, és az alsó kis képen pedig látjátok, hogy hogyan mozog épp a pedál a lábam alatt. Ez a szoftver, amit láttok, ez a SimPro Manager, ez a Simagic saját vezérlő szoftvere, ebben lehet beállítani a bázist, a kormánykerekeket, a pedálokat, váltót, kéziféket, stb. Ugye itt vannak különböző profilok a különböző eszközökhöz. Ha belemegyünk a Devices-ba, itt látható is egyből az én pedálom, ez egy Simagic P2000-es 100 kg-os lócellel.
Ugye létezik ez a pedál 200 kg-ossal is, én azt gondolom, hogy nincs szükség a 200-asra, a 100-as is olyan keménységet képvisel, amit rettenetesen nehéz kinyomni. Nekem jelenleg 75%-on van, és mezitláb nagyjából esélytelen. Ha őrületesen befeszülök, akkor tudom csak kinyomni tulajdonképpen a 100 kilót. Cipőbe könnyebb, és általában én cipőben is vezetek. Pontosan a kemény fékekhez azért a cipő különösen hasznos is. No de, miért van nekem ez 75-80%-on, és egyáltalán hol szoktam használni? Ha rallizok, akkor általában ilyen 50 környékére visszaveszem, 45-50, sőt a kicsit könnyebb fékezésű ABS-es autóknál is, bájautóknál is inkább ilyen 50-55 környékére szoktam beállítani, mint a GT3-aknál, például ez a beállítás jellemző. Viszont az ABS nélküli autók esetében, ahol nincs fékezési segéd, ott én a nagyon kemény féket használom, a nagyon kemény fékpedált, a nagy súlyú lódszelt, és ezek közül a nagy kedvencem, ami nálam egy ilyen neuralgikus pont volt, az a Formula Renault 3.5-ös autó, egy V8-as vadállat az iRacingben. Egy klasszikus formula autó, ABS, kipörgésgátló nélkül, óriás kerekekkel, nagyon nagy erővel, egy nehezen kezelhető versenyautó, rettenetesen élvezetesen lehet vele autózni, nagyon komoly leszorító erőket produkál, viszont féktávon, amikor elfékezed a gumikat, ahogyha túlságosan nyomod a fékpedált, befüstöl a gumi, és repülsz a susnyásban. Ez a pedál előtt nekem egy Fanatec V3-as, Clubsport V3-as pedálom volt, ami egy szuper pedál. Viszont nem tudtam vele igazán konzisztensen fékezni, folyamatosan küzdöttem, főleg ennél a Renault-nál, nem tudtam vele igazán jókat fékezni, szerettem, mentem vele, de elégedetlen voltam. Ezzel a pedállal, a Simagic-kel sokkal konzisztensebben tudom használni azt az autót. Ugyanis ezzel a beállítással, ami nekem van, amit sikerült összelőnöm a pedálhoz, ezzel a fékerővel és rugó beállításokkal, egy sokkal konzisztensebb fékezést tudok csinálni, és a fékhatárt jobban érzem, és ha hallom, érzem, hogy megcsúszik a kerék, jobban tudom szabályozni azt a nagy pedálerőnél, egy icipicit visszaemelek rajta, és már betapad a kerék, lassulok tovább, és be tudok fordulni. Sokkal többször, sokkal pontosabban tudok féktávokat venni, sokkal nagyobb konzisztenciával tudom a köröket végrehajtani ezzel az autóval. De az összes többi formula autónál ez igaz, az F3-asokkal, az F4-es autókkal is ez ugyanúgy tök jól működik, de talán ez a 3.5-ös Renault az a legkritikusabb, ami nekem a leginkább ilyen kritikus pont volt, vagy neuralgikus pont volt. Itt látjátok a szoftvert, és magában a szoftverben mind a három pedál látható, hogy mikor mennyire nyomom az egyes pedálokat. A kuplungnál egy ilyen gírbe-gurba görbét állítottam be, a valós kuplung érzetet talán ezzel adja legjobban a pedál, a fogáspontot ezzel tudom én a legkönnyebben eltalálni. Ugye itt dead zone-okat szépen lehet, azt mondja, hogy be is van állítva a profil, akkor el is tekergethetem. Jó, szépen a dead zone-okat így szépen lehet állítani, hogy egyrészt alsó dead zone, felső dead zone egész könnyen állítható, az ilyen hol tér, hogy hol ne fogja a pedál semmit, és utána milyen görbével működjön a pedál. Ugyanez működik a féknél és a gáznál is. Nyilván mindegyiknél egy alsó dead zone-t érdemes beállítani, hogyha csak rajta pihented a lábad a pedálon, ahogy nekem itt a kuplungnál látható, ez a kis fehér mutatja, hogy rajta van a lábam, érzékeli a lábamat, de nem reagál még. Amikor a piros csík megjelenik, akkor kezdi el a kuplungot ténylegesen kiemelni. Gáz, fék esetében ez ugyanígy ott van, a dead zone-okat beállítottam hozzá. Nyilván a kalibrálásnál én azt gondolom, hogy érdemes a kuplungot és a gázt is rendesen bekalibrálni, és a féket is maximális erőre beállítani, és utána finom hangolni innen a forceból lehet szépen. Én ezeknél az ABS nélküli autóknál, ahogy említettem, nagy fékerőt használok, ilyen 75-80 kg körüli lódszálbeállítással, a többinél pedig inkább kisebb, ilyen 45 és 60
közötti értékekkel szoktam menni. Jellemzően az autótípustól függ. Én azt gondolom, hogy ez a szoftver nagyon jól működik, és nagyon szépen lehet vele hangolni. Ja igen, az kifejezetten fontos, hogy miután bekalibráltuk, azért nézzük meg, hogy ki tudjuk-e nyomni maximumra, úgy kalibráltuk-e be a lódszelleket, hogy mindegyik maximumra kimegy, ugyanis mind a 3 pedálja ennek a setnek lódszellel működik, ami kifejezetten érdekes, azt gondolom. A szoftver oldaláról talán ezek a legfontosabbak, talán még annyit, hogy lehet játékonként beállításokat elmenteni, és így talán még könnyebb a különböző beállításokhoz találni, vagy különböző beállításokat megtalálni. Summa summarum azt gondolom, hogy a Simagic P2000-rel egy masszív, erős, nagyon jó megépítésű pedált kap, aki ezt megveszi. Viszonylag jó szoftveres háttérrel, jól konfigurálhatóan, a fékgörbe, gázgörbe, kuplunggörbe sokaknak nagyon hasznos lehet. Nekem egyelőre a lineárisak tökéletesen jól működnek, kivéve a kuplung esetében. Konzisztenciában a fék azt gondolom, hogy nagyon sokat hozzátesz, pedálérzetben mind a gáz, mind a fék, mind a kuplung nagyon jó. A hidraulikus részével nagyon közeli érzést kapok, mint a valóságban az autók fékpedáljával. Egy nagyon jó fékérzettel tudok vele fékezni, így azt gondolom, hogy akár egy személyautókhoz vagy hétköznapi autókhoz szokott ember is könnyebben megtalálja a természetesnek tűnő fékpedálbeállításokat, és ezáltal hasonló érzést tapasztalva is egy megszokottabb, jobb konzisztenciával tud az ember fékezni. Egyelőre én ennyit szerettem volna erről elmondani. Ha bármi kérdésetek van, írjatok, és igyekszem rá válaszolni. Sziasztok, jó szimulátorozást!